Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, teli hold augusztus 3-án. Teli hold azt jelenti, hogy a nap és a hold szemben áll. A holdnak nincs saját fénye, hanem ezt a naptól kapja, és ez, amit kisugároz számunkra. Amikor így szemben állnak, akkor a nap az teljesen kivilágítja a holdat, és így látjuk, mint teli hold. Az indiai asztrológusok azt közlik, hogy aki egy teli hold napon született, annak szerencséje van, mert az élet útja ki lesz világítva. És így kell, hogy tekintsünk egy ilyen napra, valahova oda kell, hogy nézzünk. Ezen a felvételen elmondom nektek, hogy mi fontos, mit kell, hogy megtekintsünk. A mai teli hold, az a Sravana holdházban található. Ez a holdház összeköttetésben áll Altair csillaggal. Altair csillag az a sas csillagképpen található. A régi arabok úgy mondták, ez olyan, mint egy repülő. Az ősi Mezopotámiában úgy mondták, hogy ez egy csillagkép, a sasnak a szeme, tehát itt valami látható. De én szeretnék nektek egy nagyon aranyos történetet elmesélni, ez összeköttetésben áll ezzel a sas csillagképpel, mégpedig a kínai mitológiából. Ez az Altair, ebből a sas csillagképből, ez egy juhász fiút szimbolizált. Természetesen Kínában. És az égi hatalomban volt egy tündér. És ez a tündér mindig figyelte ezt a fiút. Úgy gondolta, na milyen csinos, én őt szeretném. A tündér beleszeretett Altairba, meg is látogatta itt a földön, és ebből kialakult egy nagy-nagy szerelem. De egyik napon az égi császár, ami nem más, mint a nap, észrevette, hogy ez a tündér itt a földön van. Az égi császár megkérdezte a nejét, az égi császárnőt, a holdat, mit csináljunk? Hagyjuk, hogy ez a tündér ott legyen a földön, vagy vissza kellene, hogy hozzuk? Az égi császárnő azt válaszolta, igen, hozzuk vissza ide az égi hatalomba, és így szakításra került a sor. Mindketten olyan szomorúak voltak. Altair, ez a pásztor fiú, és a tündér. A tündért Vegának hívják, és a líra csillagképpen található. Ők mindig figyelték egymást, de nem tudtak összejönni, mert köztük volt egy folyó. És ez nem más, mint a tejút. De szerencsére Deneb észrevette az eseményeket. Deneb az a hattyú csillagképpen található. Ő úgy odafigyelt rá, és arra gondolt, ez olyan szomorú történet, kell, hogy segítsek ennek a szerelmes párnak, és eszébe jutott valami. Az volt az ötlete, hogy
épít egy hidat a tejút felett. És ezen a hídon találkoznak a szerelmesek. És ez a találkozás, ez a szerelmeseknek a napja. Ezt ünneplik Kínában és Japánban is. És pontosan itt ezen a helyen található ez a teli hold, és ez a mese, ez a történet, ez egy üzenet számunkra. Az is lehet, hogy valaki segít a szerelmi élet területén, vagy kell, hogy legyen egy híd köztünk. És visszatérve ezekre a csillagképekre, itt van egy ilyen háromszög. Az egyik csillagkép az a sas csillagkép, és ebben a csillagképen található Altair, ez a juhász fiú. Szemben van a másik csillagkép, Líra, és ebben a Líra csillagképben található ez a tündér, és úgy hívják, hogy Vega. Közöttük van a tejút. A harmadik csillagkép, ami összeköti a kettőt, az a hattyú csillagkép, és ebben a hattyú csillagképben található Deneb. Ami még nagyon érdekes, hogy Mars bolygó mutat erre a Deneb csillagra. Szerintem ez nem véletlen. Ha már Mars bolygónál vagyunk, el kell, hogy mondjam, hogy a mai napon eléri Mars bolygó azt a pontot, ami közel áll a naphoz. Ez azt jelenti, valami kivilágosodik, vagy a férfiak szeretnének valamit tisztázni. De nem csak ezt jelenti, hanem a férfiak mozgásba hozzák az eseményeket, és így valami kitisztul, tisztázódik valami. Abban a pillanatban, amikor teli hold van, a mai napon, tehát augusztus 3-án, 4 óra 59 perckor délután, ebben a pillanatban fel kell a keleti határon a Skorpión jegye. Mutat egy irányt. Hogyan tovább? A Skorpión jegye az a víz eleméhez tartozik, tehát itt érzelmekről van szó, változásokról is. Azon kívül a Skorpión jegye uralkodik a testi kapcsolatok, a szexuális élmények fölött is, tehát ez is lesz egy fontos téma, hozzátartozik a párkapcsolathoz. Ami még fontos ezen a teli hold napon, hogy a Vénusz bolygó az a kármikus csomón áll, mégpedig a felfele haladó holdcsomón. És ez egy sorsút tele újdonságokkal. És ezek a meglepetések várnak ránk a következő napokban és hetekben. Az lehet egy új kapcsolat is, vagy felújulnak az események. Lesz egy meglepetés. És ez volt a felvételem, teli hold augusztus 3-án. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!